Elkapcsolódott a villany. Csendet. Azt a megcsomózni, jöjjön, tedd fel egy gyúrképet, lájkoljátok. Nagyon nagy. Tegyetek hamar, lájkoljátok. Ja. Orvimok, ne dobd. Csapjátok a lájkoljátok, csapd be. Tegyetek ki. Ez a. Jöjjön. Vici. Megállj. Nyomd le, bedob. Vici. Nyomja. Ez a link. Ez a bűnödbe. Lájtolunk, tesó, lájtolunk. Ilyekedjünk. Megint kazán. Mindenki fél bukó. Igen? Most mit csináljuk? Nem lett magunktól semmi sem. Nincsen vas. Nincsen. Mi vagy, hogy kéne az osztálytalálkozóra? Van még egy csepp borok? Van még egy egészségedre. Kíváncsi, hogy ezek a többiekre? Nem tudom, jön már itt is. Itt vannak itt. Ki is alapoztok? Így gyerekek, itt vannak! Nálam még nem ettem semmit. Semmit nem ettem nálam. Adjál meg kis aprót, adjál. Aprót adjál már. Volt olyan kúrán? Aprót. Melletted minden reggel vidáman ébredek fel, s könnyűnek érzem mindenem. De néha egy hang a szívemben új útra szólít engem, talán nem érted meg sohasem, hogy nem tudom, mit tegyek, nem
tudom, hogy legyen, miért is nem lehetek egyszerre két helyen. Ó, Istenem, miért nincs két életem? Csimpi. Ja, gyerünk dolgozni, nagyon rosszat állunk. Nem megyek. Már most nem megyek.